Az első, mindjárt tudjátok azért többségében, hogy az első tábor, csak azért ezt meg kell említeni, 1976-ban volt ugye Telkibányán, tehát 34 éve vagyunk gyakorlatilag jelen ezzel a táborral. Ez az Encsi járásban volt, amatőrök számára készült először, akkor került a táborba Fajó János, aki aztán a tábor vezetője lett. A tábor a következő évtől országossá vált, 76-tól, Népművelési Intézet támogatta. 1976 és 87 között alakult ki az a rendszer, ami ma is van, hogy van festő, kerámia, grafika, szobrászat a műtermekben. Ez majd fontos lesz a mondandóm számára. És 1988-ban Kévés György csinált egy építész szekciót, aki hát mesterem is volt, pont abban az időben, 88-tól 90-ig. Tehát volt egy rövid szakasz, amikor volt építészet, tehát építészettel is bővült a dolog. Na most az Egyesület az valójában 1990-ben alakult, azzal a céllal, hogy tehetségeket fedezzen fel, és jutasson el a felsőoktatásba, továbbá, hogy korrigálja ugye az iskolai vizuális nevelésnek a hiányosságait. Kiemelten közhasznú egyesület lett, és 1992-ben, már 1992-ben kiváló művészi együttes címet kapott a Művelődési Minisztériumtól. Na most a mai formáját a kiállításoknak most már az Egyesület rendezi évente, és ezek az Egyesület nyári táborához köthetők, és 8 éve van újra építészeti szekció, és ez azért fontos megemlíteni, mert ezzel az iskola most deklarálta azt, hogy a vizuális művészetek átjárhatók. Az Egyesület nyári tábora feltűnő eredményeket ért el. Feltűnő abban a tekintetben, hogy már egy-két tábor után is szakközépiskolásaink szinte egytől egyig be tudnak jutni a felsőfokú művészképző intézetekbe. A Szerencsi Szabadiskola erőssége az alkotás módszertan. Mi a táborban elsősorban a vizualitásban jelenlévő módszereket használjuk, ezek pedig általában analógiás módszerek, és ezek használatával igyekszünk a téri minőségeket megközelíteni, azt találni. Minden egyes fázis általában szakkonzultációt kap, tehát itt jól lehet látni, például az építészeti anyagon, hogy mennyire jelen van az összes vizuális művészet, mint technika és mint módszer. Persze ez elmondható a kerámia műhely vonatkozásában is, vagy Matkolcsik Andrásnak a fotószekciójában, aki filmes elemeket visz be. Tehát két alappillére van az iskolának az én fogalmaim szerint. Az egyik a átjárhatóság, és az lenne a tanácsom
a hallgatóság számára, hogy használják ki ezt a lehetőséget. A másik nagyon fontos dolog annak a felismerése, hogy itt alkotás módszertan van jelen, olyan kidolgozott módszerek vannak jelen a pedagógiában, amik nagyon hatékonyak, és ezekbe simuljunk bele. Ugye a hallgatók 90%-a, 80-70%-a visszatérő hallgató, ezt bátran ki lehet mondani, tehát ez a jövőre nézve is egy tanács. És hát ezzel nyitnám meg a kiállítást, fogadják szeretettel a kiállított műveket.